A következő összeállításból megtudhatjátok, hogy milyen az élet a Waldorf óvodában. Kezdődik a délelőtti foglalkozás a Waldorf óvodában, majd a verseké és körjátékoké a főszerep. Költ, költ, kedves költ, szállj fel a tetőre, szállj fel a hegyekbe, nyisd ki felleg ajtaját, s hívd ki rajta napsugár. Süsper nap, fényes nap, gyertek alakadva, Sziasztok, Mellei Fodor Orsi vagyok, ő pedig Alma, az új óvodásunk, tehát nem csak új óvónéni van, hanem új óvodások is érkeznek folyamatosan, és hát várjuk továbbra is a jelentkezőket. Nagyon izgalmas nálunk az élet, rengeteget rajzolunk, gyapjuképet készítünk, mélyviaszgyurmázunk, akvarellel festünk, sütünk, amit imádnak a gyerekek, illetve bevezettük a néptáncot, régi népi játékokat, és kimondottam magát a néptáncot is. Ezt szintén igény szerint nap mint nap, vagy az udvaron, vagy benn, de nagyon nagy örömmel csinálják a gyerekek. Úgyhogy gyertek ti is! Mi sajnos nem mehetünk, de azok a kicsinyek, akik izgalmas tevékenységre vágynak nap mint nap, azok bátran csatlakozhatnak a Waldorf közösséghez. Megvan minden napnak a maga ritmusa és a menete, illetve minden hétnek is megvan a maga ritmusa és a menete, amiben nagyon más, az azt gondolom, hogy az évszakokhoz és az évkörökhöz, az évkör ünnepeihez igazodva éljük az életünket. Most például Mártonnapoztunk, lámpással vonultunk kint az erdőben, és manót kerestünk a gyerekekkel. Szent Mihály napkor pedig, ami szeptemberben volt, bátorságpróbát tartottunk. Tehát folyamatosan próbáljuk megadni a gyerekeknek azt a hátsó szellemi tartalmat, ami szerint a régiek, az őseink élték az életüket. éppen hogy csak hallja, levegővel ide-oda, kanyarog a dallam, utána, ha mennél, se neves, se mennél, elvitte az esti szendőt, akár csak a pernyén. Akinek ma kedve nincs, annak egy csöpp esze sincs. Félre gondok, félre gumb, Azért szeretem ezt az óvodát, mert találok itt jó sok barátot, akik kedvesek velem. Ki a legjobb barátod itt az óvodában? Gréti, Luca, Rozina, Róza, Fanni, Hát szinte mindenkit felsoroltál. meg a Nóra. Mit gondolsz így felnőtt fejjel? Milyen lehet a Waldorf óvoda gyermekszemmel? Hát én imádnám. Úgyhogy sajnos én nem voltam Waldorf óvodás, de lennék. hármat dobolok, hármat tapsolok. Ne neves, mert megtudják, hogy szeretsz. Ne neves, mert megtudják, hogy szeretsz. Három görbeszék, ez a kislány, jaj de szép, jaj de nagyon szép. Hármat dobolok, hármat tapsolok. Ne neves, mert megtudják, hogy szeretsz. Ne neves, mert megtudják, hogy szeretsz. Mit szólsz ahhoz, hogy új óvónéni van? Nagyon szeretem az újat, mert az Orsi kedves velünk, és mindenre megtanít minket, és megtanítja, hogyan kell csinálni például manókat selyemből, meg például tündérkéket rajzolni, meg azt is megtudtunk már tőle, hogy hogyan kell babát csinálni varrásból. Az óvoda házatáján mindig történik valami, a jövőben adventi vásárra készülnek. Rengeteg kézműves terméket árusítanánk, amit mi magunk, illetve a gyerekekkel együtt készítenénk. És hát persze a szülők is csatlakoznak ehhez a mutatványhoz.